Brandenburg Géza vagyok, gyógyult pánikbeteg. Dr. Almási Kitti klinikai szakpszichológus rendelőjében vagyunk, és a pánikbetegségről fogunk beszélgetni. Doktornő, mi a különbség a klinikai szakpszichológus és a pszichológus között? A pszichológus az az ember, aki elvégzi az egyetemet, tehát egy alapképzésben részt vesz, és lediplomázik. Ez egy elméleti tudás, alapvetően az egyetemen nem nagyon kerülnek gyakorlatba. A hallgatók megismerkednek a különböző gyógyítási technikákkal, elméletekkel, de nem mélységében. Tehát aki végzett pszichológus, az önmagában még nem alkalmas arra, hogy páciensekkel foglalkozzon, őnek egy elméleti tudása van, és azután következik a gyakorlat. Elvárás a klinikai szakképzés során, hogy mindenkinek legyen egy munkahelye, ahol nap mint nap páciensekkel találkozik és velük foglalkozik, és ezt felügyelet alatt teszi. Aki ezt elvégzi, ez egy 4 éves képzés, azután leteheti a szakvizsgáját. Ez ugyanúgy van, mint az általános orvos, aki kijön az orvosi egyetemről, az nem szakorvos a semminek, utána elmegy, gyakorlatot szerez és szakvizsgát tesz. Ugyanúgy a Szemmelweis Egyetemhez tartozik most már a mi szakvizsgánk is, és aki leszakvizsgázott, az a klinikai szakpszichológus, ő az, aki páciensekkel foglalkozhat, ez esetvezetéseket csinálhat. Értem. Szerint mi szükséges ahhoz, hogy valaki jó pszichológus legyen? Nagyon fontos szerintem az alázat, azt hiszem, hogy ebben kezdeném, hiszen ez egy olyan műfaj, ahol különböző emberek eljönnek, és tulajdonképpen teljesen ismeretlenül ránk bízzák magukat. És azt gondolom, hogy ez egy óriási megtiszteltetés, hogy ebben minket megbíznak ebben a feladattal, hogy kirakják elénk a lelküket, és bizony meg kell dolgozni azért, hogy ezt a bizalmat ki is érdemeljük hosszú távon. Tehát alázattal kell lenni a másik ember iránt, aki a számára a legfontosabb dolgokat odarakja nekünk. Természetesen fontosak egyéb emberi tényezők, mint az empátia, a határok betartásának a képessége, és talán mindezek mellett leginkább az önismeret. Ez az, ami egyébként hiányzik az alapképzésben részt vett, frissen végzett pszichológusoknál, hogy ők még alapvetően nem kötelezően nem éltek meg olyan saját élményű terápiákat, amik mondjuk a szakvizsgához viszont kötelezőek. Tehát nekünk több száz órát kell járni egyéni, csoportos terápiákba ahhoz, hogy egyáltalán szakvizsgát letehessünk. Ez az önismeret fontos ahhoz, hogy adott esetben, ha egy páciens bármi olyan problémát hoz, ami egy picit is rárímel a saját életünkre, és azért ez gyakran így van, akkor mi ne a saját problematikánk vagy elakadásaink mentén irányítsuk őt adott esetben tévutakra, hanem valóban róla szóljon a terápia. Értem. Melyik az a módszer, illetve milyen terápiát alkalmaz előszeretettel mondjuk egy pánikbeteg esetében? Pánikbetegeknél természetesen a kognitív viselkedésterápiák jönnek elsősorban szóval, hiszen ez egy olyan terület, ami a hétköznapokat megnehezítő reakciókat hív a pánikbetegből. De az nagyon fontos, hogyha valaki eljön, akkor rögtön adjunk a kezébe az első alkalmaktól olyan technikákat, amik ott és akkor már segítséget jelentenek. Tehát, hogy hogyan elemezzen egy adott szituációt, hogyan döbbenjen rá arra, hogy ő hogy torzította az észlelését, vagy az értelmezését annak a szituációnak, és hogy döbbenjen rá olyan élményekre, amiben azt éli meg, hogy ő ezt tudta most másképp kezelni. Az egy másik kérdés, hogy én hiszek abban az inkább dinamikus magyarázatban, hogy azért ezek mögött nagyon gyakran korai krízis helyzetek állnak, azt szoktuk mondani, korai szeparációs élmények adott esetben, az azt jelenti, hogy mondjuk adott esetben az illetőnek gyerekkorában volt olyan élmény, ahol nagyon magára maradt, nagyon kiszolgáltatottá vált, és ahhoz egy szélsőséges félelmi reakciója kapcsolódott. Amikor egy ilyen megvan, akkor az ott szépen betokosodik az illető lelkében, majd később jönnek olyan szituációk, amik valamiért azt életre keltik. És ilyenkor van a kognitív viselkedésterápiás rész, hogy az ott és akkori szituációt valahogy oldjuk, de én hiszek abban, hogy ezt a mag élményt, tehát ezt a korábbi gyökér élményt, ezt valahogy megoldjuk, és újraélessük vele, és egy más érzelmi állapotot rendeljünk hozzá. Érdekes, amit mond. Én ugyan gyógyult vagyok, és nagyon-nagyon hosszú ideje nem volt rohamom, illetve hát semmi ilyen jellegű problémám. Nagyon-nagyon sokáig kínlottam ezzel a betegséggel, de most, hogy így mondja, felfedeztem én is a gyerekkoromban ilyen jellegű pontokat. Körülbelül hány alkalom szükséges ahhoz, hogy valamilyen fajta javulás eredményt érjünk el?
Pánikbetegek esetében, igen. Ott, hogyha a kognitív viselkedésterápiás részt nézzük, akkor mondjuk egy 3-4 hónap általában hoz egy olyan javulást. De hozzáteszem, hogy a 3-4 hónap az egy olyan javulást hoz, hogy nagyon kérdéses így a visszaesés ebből a szempontból, hogyha a gyökérélményt nem kezeljük. Hogyha korai élményeket is, tehát tényleg gyerekkori ilyen traumatikus élményeket kezelünk, akkor én olyan 6 hónapra satszolom az átlagot, ami alatt tényleg eredményeket érünk el. Idő egy ilyen kezelés, tehát mennyi időtartamot szán egy kezelésre? Hozzám hetente egyszer járnak, a páciensek is 50 percben 50 perc. dolgozunk. Van-e különbség a férfi pánikbetegek, illetve a női pánikbetegek kezelésében? Így alapban nincs attitűdbeli különbség, hogy férfi vagy női pánikbeteg. Az egy nagyon érdekes vonal, hogy függetlenül a gyerekkori traumától, vagy ettől a kulcsélménytől, nagyon gyakran fel lehet fedezni olyan szálakat, amik még táplálják ezt a szorongásos alapélményt. Két nagy terület szokott lenni, a szexualitás és az agresszió, amik kapcsán azt látjuk, hogy azok frusztrálódnak. Tehát, hogy vagy van egy szexuális vágy, vagy igény, egy alapigény valakiben, és nincsen alkalma azt megélni, kiélni valakivel, illetve van egy fölgyűlt düh valakiben, és azt nem tudja kiadni magából. Nők esetében gyakran látok egy ilyen szexuális frusztrációt, adott esetben olyan párkapcsolatban élnek, ahol esetleg elsikkadt már ez a szál, vagy éppen nincsen párkapcsolatuk. A férfiak esetében pedig a földgyűlt indulatot látom, tehát mondjuk multinál dolgoznak, a főnökük megalázza őket, és hát nincs lehetőségük visszavágni. És ez mind a kettő olyan terület, ami óriási feszültségeket kelt. Tulajdonképpen, ha megnézzük, hogy milyenek vagyunk dühös állapotban, vagy szexuálisan ingerelt állapotban, tünetileg nagyon hasonlítanak a pánik roham kapcsán megélt tünetekhez, és ilyenkor arról beszélünk, hogy mivel ezek a földgyűlt indulatok, vagy a földgyűlt szexuális igények ott torlódnak bennünk, ezért ezeket a tüneteket gerjesztik. És ugye mit csinál a pánikbeteg, hogy nem aként értelmező, hogy én most dühös vagyok, vagy szexuálisan frusztrált vagyok, hanem azt szokja mondani, hogy mondjuk jön a szívroham. Tehát hasonló tüneteket gyárt le. Ez egy izgalmas különbség szokott lenni a nemek tekintetében, hogy a férfiaknál, mondom, sokszor beszélünk így az indulat elvezetéssel, a nőknél, meg a szexualitás megélésével. A életmódváltásnak ön szerint van-e szerepe a pánikbetegség gyógyításában? Mindenképpen, hát tulajdonképpen az, hogy egy gondolkodásbeli változást próbálunk elérni, az azért összefügg avval is, hogy életmódbeli változást érjen el az illető. Alapvetően a pánikbetegség testi tünetekre fókuszál, tehát az életmódváltásnak is mindenképpen a testtel összefüggésben kell lennie. A pánikbeteg van egy olyan viszonyban a testével, ahol nem jól kommunikál vele, tehát nem jól értelmezi ugye a testüzeneteit, tehát nincs meg az a jó kapcsolat a saját testtel, ami ahhoz lenne szükséges, hogy ilyenkor jól értelmezzen dolgokat, és meg tudja nyugtatni saját magát. Az életmódváltásnak ilyenkor mindig az a lényege, hogy megszeresse a testét, tehát kényeztesse azt, a testápolástól a sporton át, a relaxációig mindenre kiterjed, és akkor alakul ki egy igazán szoros kapcsolat. Mit javasol aznak a pánikbetegséggel küzdő hölgyeknek, nőknek, akik gyermeket szeretnének vállalni, de nem tudják elhagyni a pszichiátriai gyógyszereiket? Egyrészt azért nyilván, mivel én pszichoterápiával foglalkozom, én azt látom, hogy nagyon sokszor elhagyható a gyógyszer, hogyha egy megfelelő pszichoterápiás kezelést kap valaki. Ez az egyik csoport. Ahol nem elhagyható, mert tényleg olyan súlyos szintű a betegség, azért manapság már elég sok vizsgálatot végeznek arra vonatkozóan, hogy mely szerek alkalmazhatók viszonylag biztonságosan. Hát itt ugye a pszichiáterek álláspontja mindig az, hogy melyikkel okoznak nagyobb problémát. Tehát, hogyha adott esetben a gyermek kihordása valóban veszéllyel járna, annyira súlyos a pánikbetegség, akkor a kisebbik rossz, hogy inkább szedje a gyógyszert, egy olyan fajtát, amivel már mondjuk vannak adatok arra vonatkozóan, hogy talán nem káros. De nyilván, ha ez nem ér el egy olyan súlyossági fokot, hogy a kihordást veszélyeztetni, akkor inkább érdemes elhagyni, és akkor nagyon ráerősíteni a pszichoterápiára. Mit javasol azoknak a betegeknek, akik túl vannak már egy jó csomó gyógyszerváltáson és egy jó csomó terápián is, és mégsem változott a helyzetük egy cseppet sem?
Ilyenkor szoktam azt látni, hogy vagy a gyógyszerfüggőségnek van nagyon fontos szerepe, tehát ugye szedik, akkor jó erősnek érzik magukat, elhagyják. Jaj, megint rosszul vagyok, akkor megint gyorsan visszanyúlok a gyógyszerhez, és ebben van egy ilyen hullámzás, de tulajdonképpen addig nem jutottak el, hogy valóban elengedjék a gyógyszert magát. Tehát ilyenkor azt lehet látni, hogy használják a gyógyszert, amikor rosszul vagyok, én akkor azt szedni fogom. És ebben kialakul egy ilyen stabilitásuk, tehát tulajdonképpen nem magukban találták meg azt az erőforrást, vagy stabilitást, vagy kontroll érzést, aminek kapcsán leküzdik a betegséget, hanem azt mondják, hogy van egy eszközöm erre, és amikor rosszul vagyok, azt használni fogom. Ilyenkor alapvetően ezt a gyógyszerfüggőség részét kell leépíteni, és stabilizálni azt a fajta belső kontrollélményt, ami képes arra, hogy a saját testet egy relaxált állapotba juttassák. Ez egy terápia folyamata akkor tulajdonképpen. Igen. Mit jelent az aha érzés, ezt már hallottam egy pár pszichológusoktól, és hozzá lehet segíteni valakit ahhoz, hogy minél előbb ezt a dolgot. Az aha élmény az tulajdonképpen ahhoz kapcsolódik, amikor egy nagy belátás történik valakivel kapcsolatban. Én jobban szeretem azt a helyzetet, amikor valaki saját maga döbben rá valamire. Egyébként lehet ezt úgy is csinálni, amikor beértelmezünk. Megvilágosodás szerint. Igen. Ha beértelmezünk mi valamit, akkor is szokott ilyen lenni. Ennek van egy művészete, azt gondolom. Tehát az a fajta megközelítés, amikor bejön valaki, és nyilván, mivel objektívek vagyunk, meg mondjuk van egy szakmai tudásunk, hogy el tudunk képzelni dolgokat, és azt így oda lökjük rá, én ebben nem hiszek. Tehát ez lehet, hogy izgalmas, meg az ember azt mondja, hogy hú, de sokat megtudtam magamról, de igazság szerint semmit nem tud vele kezdeni egy ember. Az egy művészet, amikor jár valaki 3 hónapja, vagy 2 éve adott esetben, és azt megérezzük, hogy most van az a pillanat, amikor képes azt feldolgozni, megemészteni, helyére rakni, amit saját magáról meg kell tudni. Ilyenkor vagy mi tükrözünk neki valamit, tehát mondjuk megfogalmazunk egy mondatot, és azt mondja, hogy Úristen, vagy pedig nem is tesszük meg, és ez a még szebb helyzet, amikor bizonyos, és hogy mosolyog, és bizonyos kérdésekkel eljuttatjuk addig, hogy akkor mondja ki, hogy mi, és azt mondja, hogy hát ez van. Tehát, hogy ezek ilyen nagyon-nagyon markáns és megható és fölkavaró pillanatok, és azt érezzük, hogy tényleg az a sok-sok óra, hónap, vagy adott esetben évnyi munka így összeáll egy mozaikká. Tehát ez mindenféleképpen egyfajta terápia kell, vagy egy olyan belső út, amit az ember saját maga jár végig, és elér ahhoz a célhoz, ami tulajdonképpen ezt hozzásegít. Azt a lendületet, hogy ő ezt fölismerje. Én azt látom, hogy a terápia az egyik lehetőség, én azért nem mondom, hogy állandóan terápia kell, vagy mindenkinek az kell. Mindenképp kell egy objektív körülmény, ami hozzásegíti az embereket. Ha terápia, akkor terápia, néha egy külföldi utazás, néha egy kudarcélmény, vagy egy hatalmas krízis, amit az illető megold, vagy egy valakivel való beszélgetés, vagy csak egy ölelés. Tehát, hogy ez nagyon-nagyon különböző lehet, hogy milyen területről érkezik, de mindenképpen valami objektív olyan esemény zajlik, ami valahogy tényleg egy kulcs egy zárban. Egy kulcs egy zárban. Igen, ez a leghelyesebb kifejezés. Tud-e olyan betegről, aki valamilyen fajta alternatív módszer segítségével gyógyult meg, és azóta is egészséges? Nagyon sokféle módszert kipróbálnak az én pácienseim is. Hát most itt különböző dolgok jutnak eszembe, tehát volt olyan, aki hát homeopátiát, azt többet hallottam már, hogy nagyon sokat segített embereknek, de mondjuk vannak ilyen érdekes vonulatok, mint tehát, hogy látókhoz járnak adott esetben. Ezzel kapcsolatban nem szeretném kifejteni a véleményemet, mindig azt mondom, hogy bárhova megy valaki, a dolognak az a lényege, hogy ezt a bizonyos kulcsot megadja el valamihez neki. Tehát nem a tudományos részét nem firtatnám ezeknek, én mondjuk inkább egy tudományos szemléletű ember vagyok, de inkább pontosan az előbbi kérdéshez csatlakozva azt tudom mondani, hogy ha valaki választ egy olyan helyzetet, amiben kap egy olyan élményt, ami elindítja őt egy valamilyen vonalon, akkor majdnem mindegy, hogy egyébként az egy tudományosan megalapozott inger volt vagy sem. Az a lényeg, hogy jó úton indítsa el. A veszélyt abban látom, amikor valami nem tudományosan megalapozott, hogy rossz utakon is el tudja indítani az embereket, és utána nagyon nehéz onnan visszarángatni őket. Beszéltünk arról, hogy a pánikbetegség kialakulásában szerepe van bizonyos gyermekkori traumáknak, élményeknek. Ön szerint hozzájárulhat-e még a betegség kialakulásához a helytelen táplálkozás?
Mindenképpen, és erről azért most már rengeteget lehet hallani és olvasni. Alapvetően azt saját tapasztalatból is elmondhatom, hogy amikor az ember elkezd tényleg egészséges ételeket enni, ez sokszor egy anyuka azért kezdi el, hogy a gyerekeit is egészségesen próbálja táplálni, ez egy érdekes összefüggés saját magammal kapcsolatban is. Ugye azt érjük meg, hogy több az energiánk. Tehát, hogy ez egy nagyon izgalmas dolog, hogy tényleg az ember, ha nincs ideje, gyorsan egy csokit magába töm, hogy gyorsan hozzájusson valami energiához, de hogy ez nem vezet sehova, és az érdekes, hogy amikor átállunk egy ilyen egészségesebb életmódra, amellett, hogy az elején sokszor éhesnek érezzük magunkat, meg nem laktunk elég jól, de egy idő után átalakul ez egy olyan élményé, hogy annyira erősek vagyunk, és hogy másképp szaladunk fel a lépcsőn, és tehát, hogy van ebben az egészben egy ilyen energetikai többlet, amit kapunk. És ha belegondolunk abba, hogy egy pánikbeteg ugye mit él meg, akkor azt éli meg, hogy gyenge, hogy összeomolhat, hogy kívülről történnek vele az események, tehát hogy mondjuk jön a roham, ugye ezt mindig kívülről fogalmazzák meg, tehát ezzel szemben, hogyha azt erősítjük, hogy én vagyok az erős, én tudok leküzdeni dolgokat, mindegy, hogy a lépcsőt vagy a betegségeket, akkor ez egy nagyon jó irány. Tehát mint egy saját maga hőségé válhat az ember, és ez a pozitív élmény, az aztán erősíti lépcsőről lépcsőre, apró lépésekről lépésre a betegség elhagyását, illetve megkönnyíti az egészség elérését. Így van, és hogy ő tehet érte. Tehát minden olyan helyzet, amit ő határoz meg, és tehet azért, hogy ő jobban legyen, mint például az étkezés, mert azt ő dönti el, hogy mit fogyaszt el aznap, az segíti abban az élményben, hogy ez egy belső kontroll által irányított dolog, hogy vele mi történik. A motivációnak van szerepe ebben? Hát a motiváció az a központi dolog magában a pszichoterápiában is, tehát hogy ha valaki nem motivált, az azt jelenti, hogy nem készült fel egy változásra. Tehát annak hiányában semmit nem lehet elérni. Tehát akkor abban megalkothatunk, hogy ha valaki attól várja a gyógyulását, hogy a két ujja közé csippent egy tablettát és a szájába helyezi, iszik rá egy kortyűzet, és az orvosra bízza, a terapeutára bízza, vagy valaki másra bízza, azt, hogy ő meggyógyuljon, akkor az nem sok sikerre kecsegtet. Hát az nem, hát az a külső kontrollnak a lényege, tehát hogy én magam nem tudom megoldani, és hát az aktivitásom annyi, hogy fölemelem azt a porrat és megiszom a vizet, nem fog kialakulni az az élmény, hogy ő maga kontrollálni tudja. Nem véletlen, hogy a nagyon gyógyszerre beállt emberek, még pszichoterápia befejezése után, tehát amikor már régóta jól vannak, és elmondják, hogy egyébként azóta is ott van egy levélgyógyszer a testvérekben. 2 évig volt. Mert hogy ezért jó az, hogy ott van. Biztonság. Tehát ezt mondom, hogy végülis ez a kis valamicske jelenti a biztonságot, közben én azt mondom, hogy ez már régen ott belül van, tehát nem kell hordozgatni. Említette az alternatív módszerek közül a homeopátiát. Ezzel kapcsolatban van valamilyen személyes tapasztalata vagy élménye? Pontosan ennek kapcsán én is most elkezdtem, úgyhogy még nagyon gyerekcipőben, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy mit hoz, és gyerekeim kapcsán is gondolkodom ezzel, mert baráti társaságból többen mondták, hogy nagyon hatékony, tehát hogy adott esetben elkapnak betegségeket a gyerekek, de töredék idő alatt meggyógyulnak a korábbiakhoz képest, úgyhogy én pont most kezdek nyílni ebbe az irányba. Én ismerek olyan pszichiátert, aki már csak ilyen jellegű gyógyszereket ad a pácienseknek. Szokott valamilyen tesztet alkalmazni, és ha igen, akkor miért? Én ugye klinikumban dolgoztam, tehát én a Lipoton dolgoztam hosszú éveken keresztül, amíg lehetett, és nem zárták be, és hát ott kötelezően alkalmaztunk teszteket. Én a magánpraxisban nem annyira szeretem a tesztek alkalmazását. A Rorschach-teszt és a Zombie-teszt, mint projektív tesztek hozhatnak sokat, hogyha valaki nagyon merev beállítottságú, nagyon nehéz megmozdítani. Én már jó ideje nem alkalmazom, azért nem, mert azt gondolom, hogy megvannak azok az emberi és kérdezéstechnikai lehetőségek, amikkel rá lehet vezetni az illetőt arra, hogy megnyíljon szemben az ilyen tesztekkel. Tehát, hogy egyrészt nem ad sokkal több új információt egy ilyen teszt, illetve úgy ad, hogy korábban adja. És ez néha nagyon ijesztő egy paciensnek, hogy ide jön mondjuk második vagy harmadik alkalommal, és én azt mondom, hogy most egy olyan tesztet csinálunk, amiből rengeteg minden kiderül önről. Tehát, hogy azt fogja mondani, hogy tintapaca, és akkor ő mit lát bele, és retteg attól, hogy mi derül ki ezzel kapcsolatban. Inkább azt mondom, hogy lehet, hogy még x alkalom kell ahhoz, hogy én ezt megtudjam róla, de akkor az ő ritmusában haladunk, és nem alkalmazok olyan tesztet, amit ő nem lát át. Tehát végezetül állapíthatjuk azt, hogy egy pánikbeteg embernek van remény, nem halálra ítélt, nem arra ítélt, hogy egész életében rohamoktól szenvedjen és búskamorán élje az életét, hanem tennie kell, akarnia kell, kitartással küzdeni kell, és elérhető a célja, a hőhánított ülegészség.
Ez így van, de azt mindenképpen hozzátenném, hiszen nagyon sok pánikbeteg van, aki ugye nem gyógyul meg egy pszichoterápia hatására, és hozzám is megcsalódottan jönnek, vagy adott esetben nálam is volt olyan, aki nem jött helyre. Mindig az van a háttérben, hogy nem készült föl a változásra, és ebben nem magamat mentem, mert nyilván ebben együtt vesz részt a terapeuta és a páciens, de amikor azt érezzük, hogy a terapeuta már mindent belerakott a maga részéről, és mégsem mozdul az illető, akkor ezt lehet látni, hogy egyszerűen nincs meg az a nyitottság, hogy én most tényleg megfejlődök egy szintet. Ennek mindig megvan az optimális ideje. Most persze ilyenkor lehet szítni mindenkit, meg mindent a páciens oldaláról, de nem tett bele annyit, hogy ő ezt megfejlődje. És ez nagyon izgalmas dolog szokott lenni, amikor valakivel akár pánikbeteg, akár más probléma van, mondjuk küzdünk egy bizonyos cél érdekébe fél évig, aztán megszakítjuk, mert úgy érezzük, hogy nem halad. És lehet, hogy 2 hónap múlva visszatér, hogy na most, és akkor meg 2 hónap alatt így kipipáljuk az egészet. Megjött neki az aha érzés, megjött az energia, ami ahhoz kell. Az a belső bizsergés az, ami arra késztette, hogy elinduljon. Igen. Egy megnyílás arra, hogy belásson dolgokat. Tehát, hogy ez pontosan olyan, mint hogy egy kritikát elmondunk valakinek, hogy figyelj, veled ez a bajom, hogy, amit mondtam az elején, hogy nincs értelme így. Akkor kell ezt kimondani, amikor a másik megnyílik arra, hogy ezt befogadja. De lehet, hogy 2 hét múlva, vagy egy más érzelmi állapotban olyan lesz, ha ezt kimondom, akkor egy változás. Igen, pestésen szóval vevő lesz rá. Így van. Köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm.